Hol volt, hol nem volt, de az biztos, hogy azon is túl. Volt egyszer egy vívman az indiánok földjén. A nagy szellem figyel, és hallja hangomat. Figyeljetek hát ti is! Annak idején, 1992-ben egy Rába túrán jöttünk le, több gyermek, meg több felnőtt, és úgy gondoltuk, hogy milyen jó lenne, hogyha azt a vízi élményt másokkal is meg tudnánk osztani. Az számunkra egy nagyon felemelő vízitúra volt. Sárváron határoztuk el, hogy létrejöjjön a Vadkacsa Egyesület. És akkor lett Vadkacsa, vagy attól lett Vadkacsa, hogy itt Leányfalun, szemben Leányfaluval van a Kacsa-sziget, és a Kacsa-szigeten rengeteg vadkacsa fészkel. Ők adják a nevét az egyesületünknek. Apa és fia, mint minden évben elindul, hogy együtt legyenek a nagy tanítómesterrel, a természettel. Apa a fiára, fia az apára figyel, és ez így van jól. Örülök, hogy találkozunk itt veletek, innen indultak egy vizitúrára, elmondtak egy pár szót, hogy mi ez a hely, ahol most ti vagytok. Ez Esztergomi Evezősök hajós egyletének csónakháza, egy versenyevezős klub, aki működtet egy kempinget, egy vízre szállóhelyet, kikötőhelyet és egy vizitúrahelyet. Ez a klub több mint 100 éves, 1907-ben alapították Esztergomba. A versenyevezés mellett nagyon szeretjük a vizitúrázást, és kihasználjuk azt a lehetőséget, hogy ez a klubház itt az Esztergomi Primár-szigeten van, az 1917,5-es Dunai folyamkilométer jobb partján. Itt Esztergomban komoly történelmi hagyományok vannak, a vár, a bazilika, múzeumok, vízügynek is itt van múzeuma, és sok kulturális program van, nagyon kedvelt. Itt van tulajdonképpen a Dunakanyar kapuja, az innen való indulásán mindjárt gyönyörű panorámával, a bazilikával és a várral találkoztok, és utána a kanyarba már jönnek a Dunai szigetek, a zátonyok, ahol ki lehet kötni. Ez a Duna magyarországi szakaszának a legszebb része. Nem becsüljük le a fölöttünk lévő részt, meg az alattunk lévő részt is, de ez a legszebb, hiszen két hegy vonulata között fekszik, és gyönyörű panorámát biztosít ez. Kívánom nektek, hogy ilyen szép napon, mint most találkoztunk, sokszor találkozzunk, és turázzatok békésen végig itt a Dunán. Köszi szépen, Győző. Szívesen. Jó evezést! Ez meg lesz. Na, akkor figyelj ide, pakulj! Sólyomszem fiával készült a nagy útra. Ősi rend szerint zajtalanul pakoltak kenujukba. Nagyapó intette így unokáját a nagy út előtt. Figyeld, és kövesd apád minden mozdulatát. Közelben fészkelő gerlepár fejcsóválva figyelt egy darabig, de most már ők is rendben találtak mindent.
Az utazók nagyanyó takarójával betakarták kenőjükben a gondosan összerakott holmiukat. Szép nap, Sólyomszem felesége egy pillanatra ott felejtette szemét fián, a kis harcoson, majd mosolyogva tovább röppent. Itt van egy birodalom, ez a vadkacsa birodalom, ezt az az erő, meg az az akarat hozta létre, ami tulajdonképpen a jó atyáddal így közösen megfogalmazódott. Első évben valójában a saját szórakozásunkra szerveztünk vizitúrákat, illetve nagy szerencsénk volt, mert Leányfalun volt kb. 20 fiatal, akit sikerült megnyernünk az ügynek, és ebből a 20 gyermekből valójában ez alatt a 27 év alatt kifejlődött egy teljes generáció, ami annyit jelent, hogy vizitúravezetők, szülők, sőt, van, aki már nagyszülő lett azóta, és a víz szeretetét, a vízi életet, a víz tiszteletét sikerült továbbvinni. Volt egyszer egy vívman. Igaz hitű indiánok laktak benne, jó volt ott élni, mert dús volt a fű. Jó volt ott lakni, mert mindig tiszta volt az ég. Az igaz hitű indiánok boldogok voltak. Majd egyszer eljött a hólelkű hideg tél. Nagy zimával, hóorkánnal, hólavinával és hófagyhalállal. Lett már nagy hóversengés a hóhalállal a hóéletért, ebben a rettenetes hóvilágban gyújt egy mécsvilág egy indián ember szívében. Eddig is mindenki tudta, hogy ennek az indiánnak nagy szíve van. És láss csodát! Mindenki köréje gyűlt, hogy szíve lángocskájánál melegedjék. Odaültek az igaz hitű indiánok, no meg azok is, akikről kiderült, hogy mégsem igaz hitűek.
1930-ban kezdődött a dolog, elég későn, amikor is a Baktai családnak nem messze itt a Dunakanyarban, Zebegényben volt egy nyaralójuk. És ott kezdték először, hogy hát akkor most mi indiánok leszünk. Már akkor, 1930-ban túl civilizált lett a környék. Ekkor döntöttek úgy, hogy egy kicsit lejjebb jönnek a Dunán, átjönnek a kisoroszi oldalra. Na, akkor mentek a végleges indián helyükre, ez pedig a Kőgeszteri szigetnek az elhagyatott, gyönyörű, szép természeti szépsége volt. Felépítették a maguk tipjeit, és boldogok voltak. A csoport egyik fele volt a gonosz sápadtarcú, a másik pedig a tiszta lelkű, szabadságszerető, ős indián, aki ugye harcolt a maga területéért, és akit a sápadtarcú ki akart űzni. Na hát ezeket a háborúkat ők eljátszották. Tehát beöltöztek cowboynak, sheriffnek és indiánnak. Hát milyen kapcsolata volt ezeknek az indiánoknak ezzel a faluval? Mert itt volt egy falu. Ugye? Akkor még nem volt itt egy időlő övezet, nem voltak itt Pestről leköltözöttek. Itt, ahol most a Kisoroszi sziget csúcson vagyunk, amit a kisorosziak sziget orrnak szeretnek nevezni, nagyon szép metaforával, itt kilbótosok, egyéb csónakosok kikötöttek, de tulajdonképpen őstermészet volt. Legelőnek használták a kisorosziak és kaszálónak. Alig volt kapcsolatok, tudniillik, nem vágytak ők emberi társaságra, ők szerettek volna egész nyáron, ameddig csak jó idő volt, szeptemberig, ott egymás közt lenni, élni a törzsi életüket. Az indián szellemiség az elvonulunk, és úgy, ahogy az ős természettel, ahogy azt a Jóisten megteremtette, azzal vagyunk mi szoros barátságba és szeretetbe. Köszönöm szépen, hogy megkérdeztetek. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük. Nyílik egy völgy itt a Kisoroszi révvel szemben, Szentgyörgy pusztának hívják ezt a helyet, és annak a völgynek az a neve, hogy Áprili völgy. 75-ben házasodtunk össze a férjemmel, és kiköltöztünk ide, gondoltuk, hogy kipihenjük az államvizsga fáradalmait, és majd lesz velünk valami, szeptemberben elkezdünk dolgozni, de itt ragadtunk. Nem gondoltam, hogy folyó mellett fogok élni, úgyhogy én már Szegedre jártam felsőiskolába, amikor elkezdtem úszni, és ide kikerültem, és itt volt egy ilyen nagy víz. És hát az elején nagyon idegenkedtem, de aztán lehozott apósom, és elmondta nekem, hogy fiam, ez itt a Kis-Duna, ez itt a part, ez itt egy homokos rész, és a Dunának 1000 arca van, és hogyha ezeket az arcokat meg fogod látni, és felismered, akkor örömet fog neked szerezni ez a folyó. Na most akárhányszor jövök le a völgyből, és kinyílik a kép a Duna, Oroszi és a mögötte lévő hegyekre, mindig eszembe jut, és valami nagy-nagy nyugalom tölt el. Néha lejövök, és nem érdekel, hogy a világban máshol mi van. Az én családomnak, az én gyerekeimnek a Duna életelemük most is. Ha hozzánk vendég jön, lehozzuk a Dunához, megmutatjuk a partot, ahol megtanultak járni és biciklizni. Levisszük oda, ahol a fiam először azt a szót mondta ki, hogy uszály, ugye vártuk, hogy baba, mama, hát neki az volt az első szava, hogy uszály. Tehát minden fontos dolog, ami történik az életünkben, kapcsolatos a vízzel.
te vagy az oka mindennek. Együtt voltunk katonák, és akkor belelkesítettél egy csomó ilyen szövegeddel. Nagyon sokan lettek körülöttünk, és akkor a rendszerváltáskor, 90-ben építettünk egy kikötőt, amiből egy vízinapközi lett. Amiért neki kezdtünk, azt meg tudtuk csinálni. Evezési lehetőséget adtunk cirka 1000 gyereknek a 9 év alatt. Ez az 1000 gyerek, amikor felnőtt lesz, akkor majd a saját gyerekeit akarja elvinni, evezni. És a barátait, tehát lehet az 10-20-30 fős társaság is, akivel el akarnak menni túrázni. És azért, mert az az egyszem gyerek több pár évet eltölthetett egy ilyen vízinapköziben, ahol begyakorolta a pár fő dolgot, ezért az a csapat majd biztonságban lesz az miatt, mert ő gyakorolt. Ez volt a célunk. Ez meg is valósult. 2000-ben akkor abba maradt a dolog, illetve elkezdett kopni. Nem teljesen maradt abba, az erőnket nem jól osztottuk be. Szép volt a vízinapközi, csodaszép volt az életemben, de elég is volt. A Vadkacsi Egyesület az annak idején 27 évvel ezelőtt jött létre. Miután te nem vagy 27 éves, de akkor még nem is léteztél, amikor a Vadkacsi Egyesület gondolata megfogalmazódott. Valójában 10-en hoztuk létre az Egyesületet, de tulajdonképpen 2-en maradtunk, akik úgy gondoljuk, hogy ezt még a jövőben is tovább kell vinni. Maga az Egyesület egy nagyon hosszú folyamaton keresztül fejlődött. Azóta folyamatosan építjük, fejlesztjük. Itt valójában nem volt semmi annak idején. Rengeteg vízi túrát szerveztünk, meg tervezünk, iskolákkal vannak kapcsolataink. Azt szeretnénk, hogy a vízi kultúra Magyarországon el tudjon terjedni. Olyan vízitúra programokat szervezünk, például az egyik ilyen, hogy 1000 evezőcsapás a Szentendrei Dunákban. Ez annyit jelent, hogy az itteni iskolák számára lehetővé tesszük azt, hogy ezen a gyönyörű vízitelepen részt vehessenek, illetve hogy saját maguk számára is megtarthassák ezt a kultúrát. Örülök, hogy megérkeztetek hozzánk ide Szentendrére, így jó visszaemlékezni gyerekkoromra, amikor is innen indultunk, a te vezetéseddel, vagy ide érkeztünk annak idején, akkor végigjöttünk a Dunán. Hát ez egy óriási emlék számomra, hisz 10-12 évesen nem minden gyerek mondhatja el, hogy ilyen élményben részesült, olyan vízközeli élményben, hogy kenúval ugye Ausztriától a zsilipeknél átemelések, ezek a procedúrák. Akkoriban ez még olyan elérhetetlen volt, de mégis szép. És talán ennek köszönhető, hogy én a szakmámat is úgy választottam,
hogy vízközeli legyen. Apu is itt 30 éven keresztül üzemeltette az átkelőt, itt nőttem föl, már akkor a kormány mögé álltam 12-13 évesen. Én büszke hajós vagyok, büszke magyar hajós vagyok, mert elmondhatom, hogy most Európa vizein lényegében egészen a Fekete-tengertől az Északi-tengerig teljes patenttal rendelkezem. Magyarország egyik legfiatalabb parancsnoka voltam, én 29 évesen már luxushajókapitány, tehát parancsnokként szolgáltam Budapest-Amszterdam között. Én azt gondolom, hogy a legjobb hivatást választottam, azt, amit szeretek. Én mindig elmondom az utasoknak is, hogy én honnan indultam, én matróz voltam, hisz először is édesapámtól ugye megtanultam az alapokat, illetve tőletek, megszerettem a vizet, aztán megtanultam az alapokat, és utána lényegében ezeket a kis dolgokat fejlesztettem oda, ahova. Én a mai napig ugyanúgy a matrózokkal beállok, lemosom a hajót, tudod, letakarítom az ablakokat. Az utasok mindig mondják, hát ők ilyet még nem is láttak, pedig én mindig mondom, hogy az én beosztásom, vagyis az, hogy parancsnok, az nem egy különleges valami, az ugyanolyan beosztás, mint mondjuk a hajón a mosogató, vagy a matróz. Ez csak egy pozíció, amit el kell látni. Szentendreiként születtem, de mégis itt a szigeti oldal az, ami teljes mértékben engem tükröz, meg az aput, és halála óta ugye 3 éve majd, hogy lényegében nem is azért csináljuk az átkelőt, mert ez óriási üzlet. Hisz aki tudja, az tudja azt is, hogy ez egy családi vállalkozás, ez egy ilyen nagyon-nagyon minimál profitú, és meg kell fontolni azt, hogy hány forintot rakunk hova. Ez itt szeretet, tisztelet az emberek felé, akik már itt járnak 15-20 éve, ez nem maradhat csak úgy, hogy félbevágjuk, és akkor ez volt. Abban az időben, amikor itt üzemeltetted ezt a vízi úttörőséget, azt lehet mondani, tudod jól, hogy mindenki egy volt, fogtuk, levittük a kenukat, fölhoztuk a kenukat, mindig együtt voltunk, tábortüzek, hát az a hangulat, én azt gondolom, a világból ez talán egy kicsikét most már hiányzik. Az az életérzés, amit annak idején ti adtatok a gyerekeknek. Azt szeretnénk, hogy hosszú távon ez a vízi élet, ez mindenki számára élhető legyen, és valójában szeretnénk egy olyan vízi világot megteremteni, és a vízi világnak a szeretetét mindenki számára, és a víz melletti településeknél szeretnénk, hogyha azok a fiatalok, mint például te is, a vízhez kötődjenek, és szeressék meg ezt az egész vízi folyamatot. A Vadkacsi Egyesület létrehozott egy nemzetközi víziturisztikai szövetséget is. Nagyon sok elképzelésünk, szándékunk van, úgy, hogy a társadalom részére alapvetően ezt a vízi világot élhetővé tudjuk tenni, megismertessük vele, illetve hogy minden ilyen fiatal, mint amilyen te is vagy, hozzá tudjon férni. Elkezdtek evezni, nézték a tájat. Összegabajodtak az emlékek. Együtt nézni a naplementét, együtt hallani a patakok csörgedezését, és együtt megélni mindazt a szépséget, amelyek a világ kezdete óta itt vannak, és akkor is itt lesznek, ha az ember már nem él ezen a földön. Lassan tovatűntek az esti szürkületben.